Let's do some military rifle shooting fun for the last shooting of the year 2017. The rifle is the original P56 Enfield rifle. It's a volunteer Enfield rifle. You can see by the checkering on the wrist. It's a let's see what it can do. 50 meters, 75, 100 and 150. One single shot for each metal plate. Re-rolled, absolutely original cartridges. Load is 40 grains of 1.5 F Swiss powder. The bullet, it's a Lyman. It's a Lyman 575-213 original style. Shot as casts, no sizing. Let's see the closest target. Az a domb, ahol ott lő, hát domb, az följebb volt, mint a cél, igaz? Mert a Piece of cake. $75. Aminek szürke a közepe, vagy szürkét a közepe. Volna hozom a távcsöves sarkot, hogy szitáválon lőhetett, meg is lehet, hogy a lukát hagyta. Nagyon, és a Balázs lecsekkelte. Harangoznak. Szervezünk egy ilyen... 150. The size of the metal plate is 30 centimeters. De csak akkor, hogyha hozol rá a forrást. Let's check it. Te voltál akkor? Igen. Gratulálok. Második fémre. Patakon innen sőt. I love it.